Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ma ismét izgatottan ülök itt a Digit Podcast stúdiójában. Az egyik dolog, amit nagyon szeretek ebben a műfajban, amit elkezdtünk évelején az Olival, hogy olyan emberek, akiket én külön-külön jól ismerek, vagy valamennyire ismerek és szeretek, ezen a platformon keresztül tudnak találkozni, és ez a mai nap is egy ilyen alkalom, ráadásul egy rekord a mai nap, hiszen 4-en ülünk mikrofonhoz itt a Csöp GDL Office gödöllői stúdióban. Vendégeink Csaba Zsolt és Láng András, akik közösen alapítottak céget Netrex néven. Üdvözöllek benneteket! Sziasztok, és mi is üdvözöljük a kedves hallgatókat. Sziasztok, köszi, hogy eljöttetek. Jó, egy első ilyen kérdésnek az a célja, hogy bemelegedjünk, úgyhogy pár gondolat. Az innováció, meg persze a startupok kapcsán szokták mondani, hogy 1%-ot számít az, hogy mi az ötleted, és akkor ráadásul jó ötlettel tele a padlás. A maradék 99% az meg egy nagy kérdőjel, hogy mi kell még hozzá. Aztán a befektetők meg nem szokták, vagy nem győzik hangsúlyozni, hogy ők az alapítók, a tulajdonosok személyét nézik, azt az embert, aki viszi majd az ő befektetésüket. Nektek mi ebben a tapasztalatotok, vagy ti hogy szoktátok ezt mesélni? Igen, egyébként egyetértek ezzel, hogy a személyét, a tulajdonosok személyét nézik általában, de természetesen, hogyha egy kicsit mélyebbre akarunk ásni, meg akarjuk érteni, akkor azért sokkal lényegesebb dolgok is vannak, hogy miért nézik ugye a személyiségét. És szerintem, amiért a személyiségét nézik, az egyik dolog, amit én szoktam hallgatni, vagy nagyon sokat hallottam a logmines éveim alatt a különböző ilyen venture capitalisták, tehát a kockázati befektetőktől, az volt, hogy a idea is nothing, but execution is everything. Tehát az azt jelenti, hogy te is mondtad, hogy ugye ötletekkel tele a padlás, valójában az ötlet önmagában semmit nem ér. Az, hogy utána azt hogyan hajtod végre, az, hogy mit csinálsz vele, valójában az dönti el, hogy valami egy sikeres, egy több millió vagy milliárd dolláros üzlet lesz, vagy pedig semmi. Tehát ilyen szempontból a tulajdonos személyisége az egy döntő dolog, hiszen neki kell ezt az operatív működést végigvinni. És ez a világon mindenütt így van, ugye? Én az amerikai venture capitalistről tudok nyilatkozni, ott biztos, hogy ezt mondják, biztos, hogy ez teljes mértékben ezt a hitvallást vallják, hogy tehát, de hogy megnézed egyébként most őszintén a szokásos napodat megnézed, bocsánat. Tehát, hogy megnézitek, hosszútak ezeket a beszélgetésekről lemenni, akkor ugye általában 3-4 ember lemegy, közösen söröznek egyet, és akkor az ötleteket így bombázzák ide-oda. Mindenkinek ilyenkor hallom ötletem, mit kéne csinálni, ezt kéne megvalósítani, akkor ebből ez születik meg, tehát egy 2-3 órás beszélgetés után szerintem le tudsz simán venni egy 2-3 ilyen több millió dolláros üzletet, hogyha ezt végigvinnék. Valójában általában az esetek 99,99%-ával itt meg is szokott akadni, és utána semmi nem lesz belőle. Tehát valójában a végrehajtás, az execution is everything, az szerintem az őrült fontos dolog, mert utána a több éves meló és munka, ami ugye egy startupot ugye sikeressé tesz, az, ami utána ezután következik, az a kulcskérdés, az dönti el, hogy mi történik. És utána meg egyébként 1000 másik dolog, jól mérik-e fel például a terméket, tehát amit akarnak csinálni. Tehát ugye ez a piacképesség, vagy product fit, vagy product market fit, hogy szokták mondani. Ezért például egy tökéletes dolog volt annak idején, amikor 2007-2008-ban a Dropbox kijött a termékével, azért nekem egy nagyon emlékezetes pillanat volt, mert mi is egy hasonlót akartunk piacra lépni, hogy ott például az alapító, mikor még semmilyen termék nem volt, csinált egy weboldalt, amin tehát leírta, konkrétan megfogalmazta, hogy mi lesz a termék, leírta, igen, hogy mi a termék, mit tud, mit csinál, és kirakott egy ilyen
beviteli mezőt, hogy az e-mail címedet add meg, ha érdekel. Tehát ez az early beta access, Igen, meg az igen. ilyesmihez hasonló dolgot kirakott. És azon a ponton a saját elmondása szerint később egy büdös kódsor nem volt meg. Tehát semmi nem volt megírva. Az eladta az emberek felé azt, hogy van egy weblap, van mögötte egy igazi termék, és ha érdekel, akkor iratkozz fel, és nem kapod. Ez élményt kapták meg, hogy lehetőségük van valamire. Pontosan validálta azt, hogy az a probléma, ami neki fáj mindennapi életben, tehát egy USB stickkel rohangál körbe-körbe, és így sereli meg, és így hordozza az adatait, az másnak is probléma. Hogyha másnak is probléma, akkor amit csinál, az egy tök jó termék lehetne hozzá, hogyha erre nem iratkozik fel senki, akkor pedig nem. És később kiderült egyébként, hogy több százeres feliratkozást kapott. Mekkora címlista, nem? Tehát egy CRM utána ügyféltörzsnek. Hát ez egy tökéletes startup kezdetés. 6 hónap egy indulás után, 6 hónap, amikor te az első terméket bemutatták, akkor valójában volt egy 100 000 useres bázisa. Így van. És tulajdonképpen ebből gondolták aztán tovább egyesek, és azóta van is ilyen crowdfunding, nem? Tehát, hogy még nincsen meg, amit csinálok, de már fizethetsz érte, és akkor te olcsóbban kapod, többet kapsz, nem tudom, amikor bármit meg lesz a termék. Igen, tehát most már nem csak egy e-mail címet gyűjtenek, hanem pénzt is ugyanezzel a logikával. Így van. Igen, de szerintem egyébként ez a magyar valóságban is egy teljesen fontos dolog, és tapasztaljuk azt is, hogy az egyik esetben mondjuk egy cégvezető egy fejlesztési projektnél óriási jelentőséget tulajdonít annak, hogy a piaci igényeknek megfelelően zajjon a folyamat. A másik esetben, aki horribilis önerőt és energiát beletesz, ő kijelenti, hogy 20 év vagyok a piacon, tudom, mi kell a vevőnek, és a végén meg nem tudjuk eladni a terméket. Tehát, hogy ez Magyarországon is, amikor itt azt mondod, hogy azt mondják, hogy milyen a vezető személye, vagy a tulajdonos személye, ez itt is nagyon fontos, hiszen hogyha megvan ez az alázat, megvan ez az érzék, ezt nevezhetjük üzleti érzéknek is, ezt a piac fele fordulást, akkor sokkal jobb a sikernek az esélye. Szerintem egyre inkább, ráadásul, mert hogy egyre gyorsabban változik a piac, egyre gyorsabban alakul át az igény. Tehát lehet, hogy tudtam én még egy éve, hogy mi az igény, de lehet, hogy ma már nem az. És hogyha nem vagyok interakcióban a piaccal, akkor elég nehéz lesz olyat alkotni, amit utána megvesznek. Az is egyébként benne felmerült, mint kérdés, miközben beszélgetünk, hogy a hány százaléka, számotokra hány százaléka megy pozitív irányba úgy, hogy már a befektetést visszakaptátok, egyébként pedig életképes maga a startup. Beszélgettem befektető barátainkkal, és ők azt mondták, hogy egészen addig jól működik, ameddig ott van mögötte a cápa, ugye? Tehát a cápa tudja mondani, és egy picit befolyásolni, hogy merre menjen, addig életképes. De hogy ha kiszáll a cápa, vagy elvisszük őt nyaralni direkt, akkor ott vannak anomáliák. Erről milyen tapasztalataitok vannak? Ha kérdezhetek ilyet, persze. Tehát, hogy Igen, nagyon lényegre tapintó kérdés volt egyébként, mert a befektetőknek a személyisége ebben a szempontból kulcskérdés, hogy te fogalmazod cápa, vagy hogy ilyen fogalmazod venture capitalista. Ez egy kulcskérdés, és ebben tökéletes igazad van, hogy egy nagyon fontos szerepet játszik, mert valójában sokan úgy gondolnak rá, hogy ő az ember, aki hozza a pénzt, hozom a bőröndel a pénzt, és akkor utána működik a dolog, de valójában az ő szerepe az talán ez a legmarginálisabb része az ő szerepének. Sokkal fontosabb az, hogy ő az, aki, legalábbis én, ahogy megéltem a Logmines évek alatt, hogy ő volt az, aki a fókusz például, hogy tartja. Tehát, hogy mi az, amit nem csináltok, ez a tipikus kérdés. Ez voltak ezek a negyedéves, ilyen vezetői üléseink, döntéseink, és ezekre nagyon sok esetben ők is ott ültek, tehát operatívan nem vettek részt ugye a működésben, de ezek a negyedéves stratégiai döntések, ebben stratégiai meetingekre mindig beültek, és a kedvenc kérdés az volt, hogy értem, jó, ez nagyon jól hangzik, na és mi az, amit nem csináltok ebből? Aha. Tehát mi az, amit nem csináltok? Ez a fontos, ezen rugasztok. És az elején nem értettem, hogy egyébként miért kérdezi azt, hogy mi az, amit nem csináltok, de valójában azért kérdezte folyamatosan, mert értem, hogy tudsz 38 dolgot csinálni, és mindegy 38 nagyon jól hangzik. De mi lesz az egy, ami igazából eldönti azt, hogy valami sikeres vagy nem lesz, mert abba fektessük bele az energiát. Ugye az egyik dolog, amit ő csinál, ez az, mi az, amit nem csináltok, tehát fontosan visszahozni a fókuszt arra az egyetlen egy dologra, ami a legfontosabb, vagy a leglényegretőbb abban a következő negyed évben. A másik dolog pedig, amit én biztosan úgy szoktam hívni egyébként, hogy ez a resource starvation, igen. Tehát ez a
Nagyon fontos feladata, tehát hogy egyik oldalon persze hozza a pénzt, de valójában az ő feladata a kiéheztetés. Tehát, hogy belekényszerítsen téged egy olyan helyzetbe, ahol neked mi az, amit nem csinálunk, egy természetes döntéssé váljon. Tehát gyerekek, hogyha ezt a 3 dolgot csináljuk, akkor erre nincsen pénzünk, nincsen időnk, nincsen energiánk és nincsen emberünk. Mi az, tehát válasszuk ki belőle, hogy mi az egyetlen dolog, amit csinálok. És ezt úgy érhetem el egyébként a legegyszerűbben, ha azt mondom a startupnak, vagy annak a KKV-nak, hogy srácok, akkor a következő 6 hónapra elegendő arán. Mármint tehát hogy meddig tudom tehát a finanszírozásra, tehát magának a következő, mit tudom én, azt mondom, hogy a következő 6 hónapnak a finanszírozása biztosított. És utána azt mondom, srácok, utána elfogy a pénz. Tehát ezután mondjuk vagy elkezdünk tehát pozitív cash flow-val üzemelni, vagy pedig meghal a dolog. És a startupoknál egyébként az egy tök bevett szokás, hogy azt mondom nekik, hogy figyelj, 6-12 hónapot tudok finanszírozni, és addig el kell jutni ez a mérföldkőz. Ez lehet az a mérföldkő az is, hogy például átmegyünk pozitív cash flow-ba, ugye ideális esetben, sok esetben nyilván a termék, tehát a maga nature, tehát a terméknek a típusa eldönti, hogy most az nagyobb befektetés, sokkal több időt szükséges hozzá, vagy pedig kevesebbet, de a lényeg az, hogy meghatározok olyan nagyon rövid időn belül megtörténő mérföldkőket, amiket vagy elérünk, vagy nem, és hogyha nem érünk el, akkor ezt így eldobjuk. Tehát minden, amit addig csináltunk, azt megyünk, és megyünk rá a következőre, azt eldobjuk, és megyünk a következőre. Ez egy nagyon fontos befektetői feladat szerintem. Én a saját befektetéseimet tudom ilyenkor hozni, hogy ez nagyjából a 6 hónap az baromi reális, hogy abban már van egy kép arról, hogy hol tartunk. És azok a típusú befektetések voltak idáig a legjobbak, ahol ezzel alatt a 6 hónap alatt megtanítottam őket vezetni. Tehát magát a vezetést, hogy hogyan, mi az, hogy folyamat. Tehát ez a Lacinak a kedvenc szava, és szeretnék visszacsatolni, hogy nagyon fontos abban, hogy nem csak ötletelni kell. Tehát a meg nem valósult termék, az nem eladott termék, de hogy milyen tapasztalataitok vannak, hogy ezek a gondolatok, ezek hány százaléka tud jól, tehát amikor azt mondjuk, hogy 6 hónap, és azt mondjuk, hogy van elérendő célotok, az általatok ismert startupoknál hány százaléknál válik ez be, hány százaléka fordul át? Ez nagyon, ahogy a Zsolt az előbb mondta, az alázatnak a hiánya, és miatt szerintem ez nagyon csekély. Megmondom őszintén, mert most gondolj egy cégvezetőnek, egy cégtulajdonosnak, aki mondjuk eljutott A-ból B-be egy adott ponton, azt elkezdeni mondani, vagy megmutatni, hogy egy kicsit így kéne változtatni, így sikeresebb lenni. Tehát ez kell egy bizonyos fokú alázat ahhoz, hogy ez átmenjen, és általában ez most... Szerintem ez inkább azt mondom, hogy mondjuk ha a magyar valóságot nézed, akkor minden egyes KKV, mi alapvetően KKV-kkal foglalkozunk, azt is meg kell tudni állapítani, hogy mi az, ami neki reális cél. Tehát, hogy olyanban bíztassuk, ami nem egy reális elvárás, és inkább abba segíteni, hogy tehát nagyon gyakori, hogy mondjuk megtalál minket egy fejlesztés, és ami inkább abba mozdítjuk el az egész folyamatot, hogy egyszerűsítsük, hogy akkor nézzük meg az első lépést, hogy legyen már valamink, tehát hogy ne valami nagyon nagy dolgot próbáljunk, amiből aztán nem lesz semmi, hanem próbáljunk fókuszálni, és ugye nem kell egy új C-vitamint feltalálni, vagy nem tudom, tehát hogy egy ilyen reális, akár egy kisebb lépést tegyünk meg, de az piacképes legyen, adható legyen. Hát marha fontos azért az a nagy vízió is, hogy az a nagy dolog, amiért lehet lelkesedni, főleg, hogyha nem egyedül csinálja, és ideális esetben egy KKV vagy egy startup az nem egy egyszemélyes sztori, hanem ott egy csapatot kéne, és akár egy növekvő csapatot kéne vezetni, és ahhoz nagyon kell egy olyan cél, ami nem csak hangzatos, de hogy amiért lehet lelkesedni. Viszont abban tök igazad van, hogy azt a célt azt le kell tudni bontani, hogy mi az, ami oda vezet. És nem biztos, hogy egyenes út vezet oda, lehet, hogy egy kicsit cikcakos út. De mielőtt ebbe tovább mennénk, nagyon szeretünk belemelegedni a beszélgetésbe, és ezáltal általában az x-edik kérdésnél jön elő az, hogy na jó, de kik is ülnek a stúdióban. Szóval azon kívül, hogy Zsolt meg Andris, hogy ti honnan érkeztetek ebbe a KKV fejlesztős, Netrexes világba, és hogy ez a product market fit tapasztalat, ez honnan jön, amiből most megosztotok nekünk? Én a Zsolttal való együttműködés előtt én a Logminél töltöttem el közel egy ilyen 10 plusz évet, ahol egy ilyen számos ilyen, sikeres termékbevezetésünk volt, hogy csak párat kiragadva,
most rá vannak feszülve ugye a Zoomra a pandémia, vagy a Covid időszak miatt. Mi a Zoom előtt megcsináltuk, a Join.me, ez egy magyar termék volt, nem sokan ismerték egyébként Magyarországon, nekünk mindig is a külföldi piac, tehát az amerikai piac volt egy sokkal meghatározó piac a magyarországi piacnál. Mielőtt ezt megoldottuk a Join.me termékünket, ami egy ilyen online konferencia eszköz volt. Például ott egy ilyen kulcs mozzanat volt, vagy egy kulcs dolog volt, hogy előtte online konferenciákat úgy kellett szervezni, hogy bementél a számítógépre, letöltöttél egy programot, scheduláltál, tehát egy meetinget, aztán utána meghívtad az a résztvevőket, akkor ők is letöltötték a programot, ők is installálták, akkor megfelelő időpontba beléptek, akkor utána mindenki megadta az engedélyt, hogy akkor ő bejöhessen. Tehát, hogy ez egy ilyen minden egyes ilyen meeting előtt egy ilyen 5-10 perces egy ilyen telefonos egyeztetés, tudod, ilyen segítségnyújtás, igen, oda kell kattintani, igen, azt kell letölteni, igen, te most ezt használod, akkor az service módban kell installálni. Tehát mindegy, egy ilyen 5-10 perces jó, kemény, ilyen izzasztó művelet volt, és akkor utána az akkori CTO-nk, az alapítónk, Anka Márton, ő állt elő, emlékszem, egyik délután így oda gyalogolt egy ilyen stratégiai meetingen, és közölte, hogy figyeljetek, nem akarunk egy olyan meeting terméket csinálni, amivel így egy kattintással be lehet jönni. És akkor emlékszem, hogy egy másik terméken dolgoztam, de én mondtam neki, hogy basszus, most ezt én akarom. Tehát én most fogom az embereimet, csinálunk egy terméket, de azokból most kiveszünk egy pár erőforrást, és ezt elkezdjük csinálni, mert ez egy hatalmas ötlet. És akkor megcsináltuk ezt a terméket, hogy kvázi én elindítottuk egy programot, és a többiek, akik bejöttek, azok be kellett írni, és bementek egy weboldalra, beírtak egy 6 számjegyű kódot, amit mondtam neked, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igen. Valószínűleg nem, mert ugye ez nem lenne biztonságos. És ott voltál bent egyből. És ez egy ilyen, annak idején ez egy fantasztikus dolog volt, hogy egy másik termékünk volt, amit konkrétan a Google-nek ez volt az első magyarországi felvásárlása. Ez a dolgok internet, ez az IoT-s terméket csináltunk, és a Google-nek annyira megtetszett, ezt utána felvásárolt, és a saját Google Cloud platformájába beintegrálta azóta. Tehát én ebből a világból jövök, ahol egy nulláról felépítettünk dolgokat, és próbáltuk kitalálni a product market fitet hozzá, próbáltuk megtalálni a customer-t hozzá, hogy mi lesz utána, milyen revenue-t lehet hozzárakni, és hogy lehet a fókusz megtartani, és közben 6, 12, 18, 24 hónappal mérföldkövekkel pedig túlélni azokat a részeket. Volt, amikor sikerült, volt, ahol pedig nem. Most egy kicsit beszúró kérdésként szeretném föltenni hozzátok, hogy ez a céges kultúra mennyire determinálja azt, hogy te ezt meg tudod csinálni? Ez azon áll vagy bukik. De nekem volt mindig egy kedvenc példám egyébként, lehet, hogy meg kicsit most ledominálom a dolgot. Majd visszakanyarítjuk. Az utolsó 20 percben kiküldünk, hátra fogsz ülni. Nem, ez egy őrült fontos kérdés egyébként, mert egyébként valójában ezen áll vagy bukik a dolog, ugyanis neked, tehát egy startup ilyen millióben, neked arra kell felkészíteni az embereidet, meg a belső folyamataidat, hogy folyamatosan egy bizonytalanságot tartasz folyába fent. Az emberek általában ugye stabilitásra vágynak, arra vágynak, hogy reggel bemegy, értjük, hogy mit akarok csinálni, felrakom ezeket a hangzatos mondatokat, ezt építjük a jövőt, lebontjuk kis részekre, és akkor a következő 3 évben ezt így megyünk előre. Most valójában ennek az ellentéte történik. Ezek jó hangzanak, ezek a mondatok, de valójában egy startup akkor lesz szerintem masszívan sikeres, hogyha hétről hétre adaptálni tudja azokat a változásokat, amiket a piac vagy az akkori tanulások diktálnak. Tehát ez tényleg ezt napi szinten ezt úgy kell elképzelni, hogy az adott 1-2 hétben, amíg egy ilyen sprintben dolgozunk, lemegy a sprint, és utána megjelenik a product owner, ahogy mi neveztük, tehát a termékért felelős emberke, aki hozza be a customer nézőpontot ugye a fejlesztésbe, megjelenik a product owner, és azt mondja, hogy srácok, ez tök jó, és akkor most ebbe az irányba fogunk elmenni. De hát akkor az elmúlt 2 hétben mit csináltunk, azzal mi történik? Hát az most annyira, most így néztük a piacot, néztük a fogadtatását, AB teszteltük a dolgokat, ez nem annyira fontos, most ebbe az irányba megyünk. És neked ez tényleg kell egy olyan kultúra, egy olyan emberek, akik erre ezt őket lelkesíti. Tehát nem lehúzza őket, nem elveszi tőlük nem elveszi a kedvüket, hogy te jó Isten, megint megjelenik ott az Ádám, megint mond valamit, te jó ég, már megint teljesen más fogunk csinálni. Tehát nem megutálják ezt, hanem valójában neked kell egy olyan kultúrát felépíteni, ahol az embereket ez lelkesíti. Hogy megint megtanultam majd a piacról, megint csináltam valamit, és akkor az alapján megint adoptálok, megint kicsit módosítok, pivotálok egy irányba, és most már azt építem tovább. Pár évig tanítottam vállalati kultúrát a Károlin, és mindig idéztem a Lou Gerstnert, aki az IBM-nek volt egy időben vezérigazgató,
igazgatója, aki csak ennyit mondott, hogy culture is everything, kultúra minden, mert egész addig nem tudott előrelépni a szervezet profitábilissá tételében, ami akkor már az IBM egy nagy cég volt, amikor ő átvette, csak mínusz termelt, nem pluszt. És addig nem tudott előrelépni, amíg nem verte át az emberek fejében, hogy nem egy személyes siker a definíció. Tehát nem tudsz te, mint Andris vagy Zsolt sikeres lenni az IBM-nél, nem tudsz. Az IBM csapatai tudnak sikeresek lenni, és vagy együtt sírtok, vagy együtt nevettek. Amint ez sikerült átverni, utána elkezdtek a számok is jönni, tehát ez abszolút így van. Zsolt, te milyen vállalati kultúrában nőttél fel? Ugye köztünk egy különbség, hogy bár pattársak voltunk a Matek Fakton, de ő Andris mérnök lett, én közgazdász. És én utána egy közgazdász oldal egy oldalra került, ezt csak így mondanám. Tehát, hogy... És én egy multicégnél dolgoztam, mint pénzügyekkel foglalkoztam, és akkor utána több magyar középvállalatnál dolgoztam, amellett így elkezdtem kutatásfejlesztési projektekkel foglalkozni, mert eleinte egyetemekkel csináltuk, még mondjuk 15-20 évvel ezelőtt, és azóta, ugye egyébként ez egy Európai Uniós változtatás volt, amikor észrevették, hogy 2006-13-ban az Európai Unióban megvalósított kutatásfejlesztési projektekből milyen alacsony mértékben lett ugye adóbefizetés, meg GDP növekedés, és akkor elkezdődött Európában egy ilyen folyamat, hogy próbáljunk cégeket bevonni, és ez Magyarországon is látszódott, mert elkezdtek egyre több vállalat számára úgynevezett ilyen piacorientált kutatásfejlesztési projekteket, felhívásokat, stb. Támogatási projekteket megfogalmazni, és akkor elkezdtek bejönni ezek a cégek, ami alapvetően én mindig is ilyen piacos cégeknél dolgoztam, de közben már az egyetemi szférában így ismertem ezeket a projekteket, és így ez a kettő így összetalálkozott. De egyébként ma is így van, hogy nagyon sok esetben indulnak úgy a projektjeink, hogy először mondjuk egy ilyen hazai forrás áthidalja mondjuk a kezdeti bizonytalanságot, ami gyakorlatilag az első lépések, és hogyha sikeres, és olyan személyű, amit már mondtatok, a tulajdonos meg a cégvezető, akkor arra lehet befektetőt is hozni, és a piacon lehet érvényesülni vele. Ha már így szóba hoztad, hogy pattársak voltatok, nem tudom, hogy tudjátok-e, a hallgatóink már tudják, hogy minden adásban szoktunk beszélgetni egy kis személyes szálról, mert ez itt a Digit Podcast. Mélyebben, Laci, ez itt a Digit Podcast. Ezt csak te tudod ilyen mélyen. A mai alkalomra azt gondoltam, hogy a gyerekekről beszélgetnénk, hogy vagyunk a gyerekekkel, vagy hogy vagytok a gyerekekkel, mennyire szerettek gyerekek között lenni, van a saját gyermekünk, mennyire őrizzük a gyermeki énünket. Hát itt azt mondom röviden, hogy kettőnek összesen Andrissal 5 gyerekünk van, és hogyha már itt a digitalizációról beszélünk, akkor szerintem az egy külön érdekes... Egy családban? Nem, 2 külön család. Egy feleségtől. 2 feleség és 5 gyerek. Okay. Nekem 2, Zsoltnak 3, igen. Igen, de ha már itt a digitalizációról beszélünk, ez egy nagyon érdekes dolog, mert nagyon sokszor... Lesz digitális gyerek is. Lefuttatjuk. Már nincs. Hogy nagyon érdekes, hogy sokszor ugye mire elkezdünk valamin dolgozni, és amiben arra egy jó termék lesz, az lehet, hogy 6-8 év is eltelik addig, és most már, amikor nagyobbak a gyerekek, akkor lehet, hogy érdemes megnézni, hogy ők hogy állnak ehhez, és ők hogy viszonyulnak hozzá. Tehát amikor már, ugye Andrisnak és nekem is egy gimnazista gyerekeink vannak, hogy nem mindegy, hogy ők ezt ők hogy fogadják, mi a véleményük róla, tehát, hogy még egy... Mert a 6-8 évet, vagy egy adott nem, mert most termék? elkezdünk egy terméken dolgozni, vagy ez tök érdekes dolog, vagy egy bármilyen projekten, és tudjuk azt, hogyha ez sikeres, mondjuk mi hiszünk benne, akkor szerintem ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy a gimnazista gyerekek azok mit gondolnak erről. Igen, az egy nagyon érdekes dolog, mert ugye mi már mondhatom így, szerintem mi már kicsit így meg vagyunk fertőzve, kicsit be vagyunk szűkülve. Egyébként a gyerekek egyébként tök érdekes, hogy mennyire nyitottan és mennyire egyedien tudnak hozzáállni egy adott problémához. Tehát olyan dolgokat, olyan szempontrendszereket hoznak be, tudod, amiket így nekünk eszünkbe se jutna. Nagyon érdekes. Tehát én is valamikor elviszem, főleg a legnagyobb film nagyon jól beszél angol, elviszem ilyen konferenciákra, hogy ő mit gondol, vagy mit lát, tök érdekes. Igen, mert teljesen mást fog mondani, vagy gondolni, amit én gondolnék.
Az én lányom 17 éves. Szerintem én vagyok az egyedüli, akinek egy gyereke van ebben a csoportban itt közöttetek. Köszönöm, hogy itt ülhetek. Én nagyon fontosnak tartom az utánpótlás nevelést. Nekem van egy brandem, ez a Sailing Hangár, amiről már lehet, hogy itt a bevezetőben majd fogjátok hallani. Zárójel. Tehát a Sailing Hangárban most azt találtam ki, hogy tudom bevonni úgy a fiatalokat, hogy adok nekik kvázi mint egy startup, egy brandet. És 3 brand közül választhatnak. Van egy építésziroda, van egy marketingügynökség, és keresem a harmadikat. Az pedig egy pénzügyi finanszírozós, könyvelős megoldás, ahol én azt mondom, hogy én biztosítom hozzá kvázi az inkubátort, vannak különböző lehetőségek, vannak szoftverek, de ha nincs, akkor Excel van, amit szeretne, és egy a lényeg, hogy 6 hónap alatt az első ügyfél tárgyalásból megnyert munkája meglegyen. Tehát én így tanítom meg őt vezetővé válni. Választhat, hogy miben szeretne ő vezető lenni, és azt látom, hogy minél több fiatallal dolgozom együtt, annál nagyobb lelkesedés jut nekem ebben az egészben, mert hogy így van véleményük, hagyom őket, hogy legyen véleményük, és hogy nagyon érdekes, hogy ilyen de jó, hurrá optimista leszek tőlem, amilyen fiatalnak voltam én annak idején, hogy így lelkes, és azt látom, hogy például egy városfejlesztésnél, ez a holnapi nap délután, nekem kedvenc városom Balatonalmádi, ezt mindig vállalom, a Gödöllői Agrártudományi Egyetem fiatalai fognak bemutatni egy városfejlesztési tervet. És nagyon várom ezt a holnapi napot, mert hogy állítólag olyan érzékkel és olyan alázattal nyúltak hozzá ez a városhoz, hogy nagyon meglepő volt mindenki számára, akik elsőre látták. És hogy a fiatalokat próbálom meg mindig kapacitálni arra, hogy mennyire unalmas, amikor azt mondom, hogy városfejlesztési ülés. Ugye? Nem? Tehát, hogy egy ülés. Már önmagában ez a szó. És hogy amikor azt próbálom őket kapacitálni arra, hogy jöjjenek el minél többen, és képzeljétek el, jönnek. Mert elkezdtem nekik arról beszélni, hogy figyeljetek, nézzétek már meg, hogy közösségi térre van szükség, sziklamászó, nem tudom én mire van szükség, vitorlázós, bármilyen egyesületre van szükség, és szerintem a jövőnk az a fiatalok által van biztosítva. És ennek az egyik fele az új cégek, új gondolatok, de a másik fele az, hogy mi milyen környezetben élünk. Tehát ez a környezettudatosság számomra egy picit a fiataloknak az utánpótlás képzése is. Tök jó gondolat ez, hogy a fiatalok lelkesítenek téged. Én több idős ismerősömtől hallottam ezt, hogy ő azért érzi, hogy fiatal tud maradni, mert hogy mindig megy gyerekek közé. Ő olyan dolgot keres, tanítást, táborozást, családi gyerekfelügyelet, bármit keres, csak hogy gyerekek között legyen, mert akkor nem fog annyira megöregedni. Úgyhogy én is ezt próbálom tartani, és nagyon szeretek gyerekek között lenni. Egyrészt azért, mert nagyon sokat adnak vissza, nem is feltétlenül ilyen szakmai szempontból, de olyan élet szempontból. Tehát egy gyermek az mindig életszagú. A felnőttek világában olyan sokszor van nem életszagú közeg. Itt az előbb a kultúráról azért beszélgettünk a cégeknél. Gyerekeknél az mindig, érdekes, az mindig életszagú. Kevésbé fásultak esetleg. Igen, tényleg nincsenek megfertőzve ilyen szempontból fásultsággal. És ugye mondtad, hogy vezetőnek is próbálod őket képezni, és akkor még egyszer visszamennék oda, ahol már egy ponton voltunk, csak szerintem gyorsan túleldültünk rajta, hogy ugye vannak azok a vezetők, akik tényleg tudják a tutit, és ők úgy gondolják, hogy ők azért vezetők, hogy tudják a tutit, és nem korrigálnak. Tehát, hogy jön visszajelzés, de elmegy egyik fülénbe, másikon ki. Mert nyilván dolgoztatok ilyennel, hiszen ezért is emlegettétek. Az egyik megoldás az, hogy lecseréled, vagy olyat keresel, hogy te olyannal akarsz dolgozni, olyan partnerrel, nem tudom, ahol a vezető nem ilyen, és akkor nagyon jó, hogy a fiatalokkal ezt könnyebb elérni. De nekem is ez a tapasztalatom, hogy aki még nem ilyen, azt megerősíteni abban, hogy soha ne legyen ilyen zárt gondolkodású, hanem mindig hallgasson a visszajelzés, és korrigáljon akár 2 hét után is, ami azért egy durva dolog, hogy azt mondta, hogy megyünk erre, majd 2 hét után azt mondta, hogy megyünk arra, tehát ezt föl kell tudni vállalni, hogy ez miért jó. Így, tehát ezt fiataloknál el tudjuk érni, de hogy akkor ez tényleg azt jelenti, hogy le kell mondanunk azokról az emberekről, akik már kialakítottak egy zárt gondolkodást, vagy nektek van ilyen tapasztalat, vagy jó gyakorlat, hogy lehet őket kinyitni újra? Hát
ugye az elején beszéltünk erről, hogy amikor megismersz egy céget, akkor, és már egy működő KKV-ről van szó, mondjuk van 20 dolgozója mondjuk, vagy 30, egy tipikus magyar kisvállalkozás, mert van árbevétele, van terméke, ő tud valamit. Vannak folyamatai, vannak folyamatai. Igen, akkor ott lehetséges, hogy az egyik esetben az egyik cégnél bizonyos projektek tudnak működni, a másik esetben meg nem tudnak, és szerintem ez nem baj, mert minden cégnél azt kell megnézni, hogy mi az, ami nála eredményre tud jutni. Tehát én nem biztos, hogy lecserélni akarnám azt a vezetőt, mert ővé a cég, ő a tulajdonos, hanem esetleg lehet, hogy egy projektről lebeszélnem. Tehát már többször előfordult, hogy ezt szerintünk inkább ti ne csináljátok, inkább csináljátok ezt, és alapvetően ez azért jó, mert alapvetően ez a mi részünkre egy alázat, mi elfogadom olyannak, amilyen, mi megpróbálom őt megismerni, nem akarom őt megváltoztatni, hanem inkább abba próbálunk neki segíteni, hogy olyan projekteket, vagy olyan dolgokat javaslunk, vagy támogatunk, amivel ő sikeres tud lenni. Plusz mellékbe behozzuk azokat a kérdéseket, amiket ilyen relevánsnak érezzük. Tehát, hogy nagyon sokszor indulnak úgy a beszélgetéseink, hogy akkor definiáljuk a customert, akkor valójában ki is fogja ezt megvenni, miért fogja megvenni, hogyan fogja megvenni, ez hogy illeszkedik a cégnek a mostani eladási folyamataiba. Tehát ezek a kérdéseket, hogy behol, tehát egyik feladatunk szerintem nekünk ezeken az induló, vagy projektindító beszélgetéseken, meetingeken, hogy azokat a kérdéseket így felvessük, amiket úgy érezzük, hogy nem fogalmazódik meg. Tehát, tehát a cégtulajdonos, igen, amikor ez a tipikus példája ennek sajnos, ez a én tudom a tutit, ismerem a piacot, ezt kell csinálni, és akkor megpróbáljunk, tehát ahogy mondja Zsolt is, alázattal tekintünk rá, de megpróbáljuk azokat a kérdéseket behozni, hogy egy kicsit játszani egy kicsit az ördögügyvédjét is, és behozni azokat a kérdéseket, hogy ezek megfogannak-e. Mert utána ezek megfogannak, és ezekre nyitott ugye a cégvezetők, ugye ott tudunk eredményeket elérni, ahol nem, ott pedig hát ott lehet, hogy kevésbé. Tehát itt van egy vízálasztó, hogy ő akkor is azt mondja, hogy de hát én tudom, ezt akarom csinálni, most akkor adtok pénzt, vagy nem, akkor ővel nem tudtok együtt dolgozni, de azt mondja, hogy érdekes kérdéseket feszegetünk, akkor ezt még nézzük meg valóban, akkor meg lehet, hogy el tudtok menni vele egy projektbe. Igen, mert nekünk is ugye az a célunk, tehát nyilván nekünk is az a célunk, hogy egy olyan terméket építsünk fel, ami utána hosszú távon sikeressé tud válni. Tehát mi is, tehát alázattal állunk hozzá, de ez mi is partnert keresünk. Most, hogyha ezt a partnert, tehát meg kell tudnunk találni ezt a partnert, ezt ki kell tudnunk alakítani, és hogyha van egy közös nyelvző, mint egy házasság, vagy egy udvarlási folyamat, hogyha ez működik, akkor abból lesz egy jó hosszú házasság, ha nem, akkor pedig, hát akkor azokat el kell engedni, mint egy startupnál is a rossz ötleteket. Zoli, neked így annyit a gondolkodásfejlesztésben mi a pont ez. tapasztalat? Ha megengeditek, meg nem tudom mennyi időnk van, de azért pont ki is fejtem, hogy azzal a vezetővel, aki ego kérdést csinál abból, hogy alázat vagy segítség, azzal nem nagyon lehet zöldágra vergődni. A tavalyi évem ebből a szempontból nagyon sok ilyen típusú vezetőt dobott elém, akik eljöttek, és hát már bocsánat, nem nekem van mínusz 70 milliós tartozásom. Tehát ebből akarsz kijönni? Hát igen, de hogy majd ő megmondja, hogy hogyan. És akkor ebből lett ez a brilliáns ötlet, az Excel táblát lefényképezem és kirakom. Meg a célcsoportkeresésben, amikor abban a városban ugyanolyan névvel már létezik valami, de én erősebb vagyok, és majd megmutatom, hogy az kevésbé veszi föl azt a forgalmat. Tehát ezekre, hogyha a tanácsadónak kell idézőjelbe, ezt hogy lehet jól kifejezni ezt a szót, hogy nekem a tanácsadónak kell bizonyítani. Hát engem nem azért hívtál oda, hogy bizonyítsak, engem azért hívtál oda, hogy segítsek. És hát azért tudok segíteni, mert van tapasztalatom. A tapasztalatomat tudom visszaadni, hogy milyen lehetőségeid vannak, és az ABC opciók közül természetesen a te céged, te választásodban fogok tudni ott ülni melletted, fogni a kezed, és még különböző ötleteket mondani abban, hogy ezt hogy lehet jól megvalósítani. De semmiféleképpen nem én vagyok a cégnek a vezetője. Tehát ez egy nagyon fura dolog, hogy a tanácsadó igen képes lenne vezetni a céget. De nem azért van ott, hanem azért, hogy segítse azt a vállalkozást. Jól gondolom? Igen, meg nem vagyok arról meggyőződve, hogy a tanácsadó tudná vezetni azt a céget. Szerintem ez nem biztos, de
Az biztos, hogyha már bejött előbb ez a hasonlat a házasságról, hogy ez tényleg olyan, hogy mint egy házasságnál is, hogy lehet, hogy valakivel valaki jó funkcionál, vagy tehát amikor valaki párt választ, akkor kvázi arról is dönt, hogy ő most milyen problémakört fog menedzselni, mert teljesen mindegy, hogy ki lesz a férje, felesége, az hoz egy problémakört. Tehát ő valami vele nagyon könnyű lesz, valami meg vele nagyon nehéz lesz, és hogyha lesz egy csalódás és egy ellenkező személyiséget talál, akkor vele is lesz, ami nagyon könnyű lesz, és lesz, ami nagyon nehéz lesz. És akkor innen bejön egy önismereti kérdés, hogy én ismerem magunkat, vagy magamat is tudom, hogy vele tudunk nagyon jól dolgozni, van, akivel meg nem tudunk jól dolgozni, de ez nem biztos, hogy azért van, mert ő jó vagy rossz, hanem azért, mert velünk egyik cég vagy cél jól funkcionál, a másik meg nem. És ugye lehet, hogy az egyiknek bizonyos típusú forrásokat fogunk tudni javasolni, a másiknak egy másik típusúakat, és mi nekünk inkább az a szerepünk, hogy azt hozzuk össze, ami hozzáilleszkedik, és abba próbáljunk segíteni, bár én nagyon hiszek abban, hogy azért nagyon meg kell hallgatni a cégvezetőket és a cégtulajdonosokat is, mert hogyha ő neki már van egy működő 20 fős cége, akkor ő már biztos, hogy tud valamit. Az a kérdés, hogy amit ő továbbfejleszteni szeretne, ahhoz esetleg milyen források állnak rendelkezésre, vagy hogyha mi azt tapasztaljuk, hogy már van hasonló, ami nem annyira jól működik, vagy nem úgy alakult, akkor azt elmondjuk, hogy fölhívjuk a figyelmét, de a döntés az övé lesz. Ugye itt őnek is, meg nekünk is azt kell eldönteni, hogy így tudunk-e együtt dolgozni, és ha tudunk, akkor megcsinálni kell. Ez egy nagyon jó dolog, amit felvetettél, hogy a források, azok nem egyformák, féle forrás van, és ezt akartam is kérdezni, hogy egyszer korábban beszélgettünk Zsolttal, ez egy kulisszatitok, de hogy mondta, hogy végül is a legjobb ajánlat egy KKV-nak az, hogy figyelj, te szeretném valamit csinálni, én meg tudok rá ingyen forrást szerezni. Na de valójában van-e ilyen, hogy ingyen forrás? Mert azért vannak, akik ezt mondják, hogy hát pályázunk, és akkor bejön az ingyen pénz. De hogy van-e ilyen szerintetek, hogy valóban ingyen van? Meg hogy a másik, hogy most azért azok a cégvezetők, akik már tényleg KKV-ban mozognak, akár 20-30 éve cégekkel foglalkoznak, azok más piaci környezethez illeszkedő forrásokhoz vannak hozzászokva. És ma viszont a digitalizáció, meg az ilyen mindenféle geopolitikai helyzetek miatt nagyon turbulens a világ, meg az online szolgáltatások világ aztán különösen turbulens, tehát hogy a mai termékfejlesztéshez vagy piacosításhoz lehet, hogy nem a régi környezetre kitalált források a legmegfelelőbbek, nem? Igen, hát most talán pontosítanék ebbe, tehát, hogy nyilván ingyen forrás nincsen, de olyan forrás van, ami kedvező, meg olyan forrás van, ami egy adott típusú vállalkozásnak jól felhasználható, és amilyen környezetben jól tud működni. És alapvetően aki a tanácsadó, annak az a feladata, hogy abba segítse a vállalkozást, hogy melyik ez a forrás. És lehet, hogy van, akinek egy venture capitalist jó lehet, egy kockázatőkebefektető, de lehet, hogy mondjuk egy másik KKV-nak sokkal egyszerűbb, ha azt mondja valaki, hogy van egy magyar támogatási rendszer, vagy ami sokkal egyszerűbb feltételrendszert támaszt, az sem lesz ingyen, csak lehet, hogy nem gondoljuk át az elején, hogy van valamennyi önerő, van befektetett munka, idő, energia, lesz benne vállalásokat, ott is kell majd vállalásokat teljesíteni, bár nem lesz annyira szigorú, mint egy ilyen kockázatőkebefektetőnél, de nem lesz a forrás, nem lesz ingyen, az egészen biztos. Ma Magyarországon jó irányba mozdul el ez a támogatási rendszer, egyre inkább abban az irányban, hogy piacképesek legyenek ezek a fejlesztések, és a vállalások. És a vállalások is erre vonatkozzanak, és azt gondolom, hogy ez elég bíztató, tehát jelenleg mindig lehet mindent jobban csinálni, tehát ez erre is igaz. Talán a második részben beszéltünk pont a vállalati finanszírozás pénzügyeiről, változó költségek, fix költségek, meg hogy mire lehet felhasználni. Nagyon nagy tévhit az, hogy kapok valamilyen forrást, akkor az nekem plusz pénz. Tehát azt a forrást, azt vissza kell fizetnem. Ezzel nem mindenki van tisztában, és most bocsánat, most kifejezetten arról beszélek, amit vissza kell fizetni, jó? Tehát, hogy hívhatjuk ezt a Széchenyi Lánchíd kártyájának is, ne legyen benne reklám, de hogy alapjában véve ott ezek a mérföldkövek, hogy milyen hónapban mit teljesítek, és milyen kamattal,
azok befolyásolják az én pénzügyeimet, meg azt is, hogy a várható beérkező fedezeti pontok azok hova esnek. És ezzel nagyon-nagyon kevés ifjú cégvezető van például tisztában, ez az én tapasztalatom. És most itt vissza szeretnék kérdezni tőletek, hogy nálatok ugye startupnál a vezetőknek mennyire kell felhívni a pénzügyi tudatosságra a figyelmét, vagy hogy tudjátok elérni náluk ezt a pénzügyi tudatosságot? Lehet, hogy nem jó helyen van a kérdés, de hát most ez jutott eszembe. Hát ugye minden projekt úgy kezdődik, hogy van egy pénzügyi terv, és ugye az alapján ő tisztában van, és látja, hogy jut egyről a kettőre, és hogy fog ez a projekt megvalósulni. És hogyha így ebbe a 6-12 hónapos logikába gondolkodunk, akkor ott ugye mindig nagyon élesen felmerül a kérdés, hogyha amikor az időszak lejár, akkor kinek kell belépni, hogy a projekt tovább tudjon menni. De egyébként, hogyha vegyem a másik végletet, hogyha valaki csinál egy legegyszerűbb hazai, akár nem is hitelből, de egy támogatásba egy projektet, egy sima eszközbeszerzést, mint a legegyszerűbb projekt. Ott is valójában, amikor az időszak letelik, ugye ezzel valamit kezdeni kell, ezt hasznosítani kell, ezzel teendő van, ezzel kapcsolatosan vállalások vannak, tehát, és itt is az első pillanattól ezt tudatában kell, hogy legyen a megvalósító. Nyilván minél élesebb ez a helyzet, minél inkább a kitett a piaci folyamatoknak, meg minél inkább visszafizetendő a forrás. Ugye nyilván a kockázati tőkebefektetők azok szeretnek beszállni a cégbe is, tehát akár az egész céget is elviszik, de ott ugye azt kell látnia a fejlesztőnek, hogy ő folyamatosan társakat kap. De ezekre a társakra egyébként a hazai cégeknek is szükségük van, még akkor is, hogyha egy támogatásból valósít meg egy projektet, mert teljesen jó megfigyelhető, hogy aki egy ilyen projektnek az első pillanatában már gondol arra, hogy ezt nem egyedül fogom végigvinni, hanem itt, meg itt, meg itt, neki be kell lépnie, vagy ő hozzá esetleg a külpiacokat, vele tudok exportálni, vele tudok bizonyos problémákat, vállalásokat teljesíteni, megoldani, valójában az teljesen hasonló lesz. Ugye van, aki erre nem annyira nyitott, ugye ott nekünk az a feladatunk, hogy az elején felhívjuk a figyelmet, hogy oké, de hogyha te még sose exportáltál Németországba, akkor nem valószínű, hogy a következő 2 évben ezt meg fogjuk oldani, tehát akkor inkább ne vállaljunk ilyet. Tehát, hogy inkább ez a mi feladatunk szerintem, hogy az adott cégre és az adott projektre vonatkozóan adjunk olyan javaslatot, hogy neki ez hogy lesz könnyű megvalósítani, és az adott vállalást, ami teljesen más mondjuk egy hitelnél, teljesen más egy magyar támogatási rendszernél, vagy teljesen más egy ilyen kockázati tőke befektetőnél, ezt ő hogy tudja teljesíteni, akarja teljesíteni. Ugye, mert lehet egy olyan cégvezető, akinek nagyon fontos a cég, oda senkit be nem akar engedni, az az övé, az az ő gyermeke. Nyilván egy ilyen cégvezetőt, ha megismerünk, akkor neki nem fogunk javasolni egy kockázati tőke befektetőt, mert az ő személyiség ez nem illeszkedik. Nem engedi meg, így van. De ott is van megoldás szerintem, és most visszakanyarodnék ahhoz, amit úgy fél órával ezelőtt említettél, hogy volt a LogMe-be egy olyan időszak, amikor az online meeting, az online megbeszélések nem voltak egy ilyen nagyon kényelmes és kiforrott rutinszerű részei az életnek. Nagyon nehéz volt bekapcsolódni, vagy egyáltalán létrehozni egy ilyet, és csináltatok rá egy terméket, és akkor mondtad így fél mondatban, hogy gyakorlatilag az történt, hogy más munkából kivettetek embereket, és megcsináltátok ezt az online meeting eszközt. Láttam egy nagyon hasonló sztorit, múltkori adásban pont még nincs megvágva, de szerintem ez benne fogjuk hagyni. Pont beszélgettünk arról, hogy a feladatmenedzsment egy cégben az mennyire digitalizálható, és akkor ott előhoztam a Future-nál példáját, hogy mi magunk is, meg már ügyfeleinkkel is több esetben a ClickUp nevű feladatmenedzsment eszközt használjuk. Na ez a ClickUp, ez úgy történt, hogy az alapító együtt dolgoztak egy cégben, egy amerikai nagyvállalatnál, és egyszerűen nem bírtak magukkal, mert nem tudták rendesen kezelni a feladataikat, nem voltak elégedettek azzal, ahogy ezt adminisztrálják, túlságosan sok adminisztráció volt vele, és kitalálták, hogy tudnák egyszerűbben csinálni. Ma 1,2 millió csapat használja világszerte ezt az alkalmazást, és jó néhány versenytársa van még, ami többé-kevésbé ugyanebből a célból alakult, tehát hogy teljesen felrobbant, azt gondolom, a feladatmenedzsment meg a belső kommunikációnak a világa. És igazából egy ilyen KKV vezetőre visszakanyarodva, hogy ő nem szeretne tulajdonrészt adni, meg nagyon az ő cége, van egy ilyen belső forrás, amire nem szoktak gondolni, hogy nem feltétlenül kell hitelt fölvennem, csak valamit nem csinálok helyette. Hogy kiveszem az embert, aki egyébként itt van, abból, amit eddig csinált, és
vele megcsinálom az újat. Ez egy olyan dolog, amiről nekem az a tapasztalatom, hogy ritkán jut eszébe a cégvezetőknek, tipikusan mindig hozzáadott projektekben gondolkodnak, amire új embert kell felvenni, meg új pénzt kell befektetni, meg nem tudom. Holott teljesen egyszerűen megvalósítható az is, nem egyszerűen, de teljesen reálisan megvalósítható az is, hogy valamit nem csinálok, amit eddig csináltam, mert már nem olyan profitábilis, vagy nem olyan ígéretes, vagy pont azoknak a kollégáknak tudok új kihívást adni. Sose felejtem el, ez a legnagyobb vállalatig igaz. Amikor Budapest Banknál dolgoztam 10 évvel ezelőtt, jött egy új vezérigazgató, és egy fél év után azt mondta, hogy itt szerinte nem a erőforrás, hanem feladatmenedzsment gondok vannak. Ő nem akar még X embert felvenni azért, hogy mindent tudjanak csinálni, ami a hatósági előírásoktól a termékfejlesztésig van, hanem legyen kedves a szervezet, egy kicsit gondolkodjon, és a következő hónaptól mindenki mondja meg, minden egyes ember a 1200 fős kollega körből, hogy mi az minimum egy dolog, amit nem csinál a jövő hónaptól. Amit eddig csinált, feladat, lehet, hogy a munkakörében is benne volt, de ő nem fogja csinálni. Mert nincs már értelme. Nincs értelme, azért már nem hoz pénz, nem generál revenue-t. Óriási tapasztalat volt. Nekem is, de a szervezetnek is. Hát igen, nekem erről tovább is az első dolog, ami eszembe jut, az amit nem csinálunk. Tehát amikor begyalogol hozzánk a stratégiai meetingre a venture capitalist, és azt mondja, hogy jó, értem, ez minden, ez a gyönyörűen néz ki ez a hatalmas tábla, mit tudom én, volt egy ilyen idea generation tábla, ez nagyon szuper, akkor most ebből hogy húzzuk le azt mondjuk a 90%-át. És mi az a maradék 10, amit pedig csinálni fogunk. Ez nekem ugyanaz, mint ez a resource starvation, tehát ez a hogy tartom meg a fókuszt. Az erőforrás éheztetés. Igen, hogy tartom meg a fókuszt egyébként. De a legegyszerűbb válaszom nekem erre a problémáról az, hogy nagyon nehezen tudjuk elengedni a gyerekünk kezét. Tehát úgy értem, hogyha van valamit elkezdtünk csinálni, és hiszünk benne, és nem hozza be a hozzáfűzött reményeket, ennek nem engedjük el. Tehát ez a ragaszkodás azokhoz a dolgokhoz, amiket elkezdtünk csinálni, amiben hiszünk. Ebben tökéletes igazad van, hogy ez valahogy nem nagyon nehéz. Sok esetben egy külső szereplőnek kell bejönni és felhívni a figyelmet rá, hogy ezt értelmetlen tovább folytatni. Vagy ilyenkor nagyon jó, ha van egy vízió, nem? Mert hogyha egyébként a vízió felé több módon is eljuthatok, vagy több dolgot is el tudok képzelni, amit azért teszek, hogy az megvalósuljon, hogy én leszek a legbababarátabb narancsexportőr, akkor el tudom engedni azt az egy lépést, ami éppen nem jött be, mert a végcélon amiben igazán hiszek, azon nem kell módosítanom, nem? Az nehéz ebben a dologban, hogy vannak presztízs projektek. Tehát, hogyha úgy hívják, remélem, hogy jól tudom így visszaadni, de hogy a Concorde effekt, ami arról szólt, hogy a britek és a franciák hogy építik meg a Concorde nevezetű sugárhajtású, most már nem üzemképes repülőgépet, ami egyáltalán nem volt gazdaságos, egyszerűen végig kellett vinni. És hogy már réges-rég kiforta az idejét műszakilag, technológiailag, elhatározták, hogy presztízs értéke van ennek a terméknek, amit minden körülmények között le fognak gyártani. És nagyon sokszor, én legalábbis a magam tapasztalatában tudok az elmúlt 20 évben visszamenni, a legtöbb problémám a presztízs projekteknek a megvalósításával volt. Tehát amikor a vezetés, a középvezetői rétegig bezárólag presztízsként hívhatjuk úgy, hogy a saját gyerekemnek a keze, de valójában volt olyan cég, ahol ez egy szoftverbevezetés miatti közel $500 milliárdos buktát jelentett. És én ezt szeretném egy picit megkérdezni most tőletek is, hogy tapasztaltatok-e ilyet, vagy csak én vagyok ez a kiváló unikornis, aki hasonló presztízs projektekkel találkozik egy-egy cégben. Én nagyon tudok erre, nagyon együtt tudok érezni ezzel a presztízs projekt megnevezéssel. Nálunk is számos esetben alakult egy ilyen dolog, egy ilyen döntés vált mögött, hogy valamit azért csinálunk, mert valakinek a PET projektje, mi ezt PET projektnek is hívtuk, igen. Kis kedvenc kicsi állatka. Igen, és abszolút működött. Tehát a céges kultúrában abszolút benne van ez a dolog, hogy de ez ennek a vezetőnek a PET projektje, vagy annak a vezetőnek, és ezért csináljuk. És borzasztóan káros, tehát egyértelműen káros. Ami nekem még a közelmúltban nagyon érdekes fejlemény egyébként, hogy ugye most a Silicon Valley-ben voltak ezek az őrült nagy, tudjátok, ez a több tízezeres elbocsátások, és nekem ez egy az egybe bezugrott be először, hogy amikor ingyen volt a pénz, ingyen volt a hitel, akkor a tonna számra vettük fel az embereket, mert ugye van pénz, csináljuk a PET projekteket, a presztízs projekteket, a homokozó projekteket, ahogy hívni akarjuk,
mert ugye ingyen vannak az emberek, és ahogy elkezdett a valóság szembe jönni velünk, és a falakba ütközni, akkor ezeket az embereket 10 000-ével bocsájtották most el. Tehát nekem számomra ez azt jelenti, hogy durván egy ekkora emberkapacitású értelmetlen, fogalmazhatjuk, értelmetlen projektek működtek ezeknél a cégeknél az elmúlt években, hogy nem tudom, a végén a 70 000-es vagy 80 000-es. Mondjuk ennek egy része szerintem a piaci igénycsökkenésnek is köszönhető. Tehát, hogy én ebben nem hiszek egyébként. Én azt gondolom, hogy, és a tapasztalatban mondom, hogy tehát az a tipikus, amikor a szervezet túl sok pénzzel gazdálkodik, akkor megengedem ezek a homokozó projektek, pet projektet, ugye, aminek nincsen piaci értelme, nincsen piaci igénye, vagy legalábbis még elhiszem azt, hogy majd egyszer lesz, de mégse olyan rigorózusan és olyan árgus szemekkel nézem, hogy tényleg megtörténnek ezek a milestone-ok, azok a teljesítések 3-6-12 hónapnál, hanem ezeket hagyjon futni, hagy menjen. Végülis van rá pénz, nincs gond. Ezek az egyszerű döntések, amikor nem kell döntést hoznom. Szóval én teljesen együtt tudok ezzel kapcsolatban érezni. Szerintem ezek a folyamatok, ezeket ez indokolja. Tehát ez a lazaság, ez a könnyedség, ez a ráérek. Mondjuk a Silicon Valley-ben nyilván a finanszírozási oldalon is volt egy nagy bukta, amikor a startupok egyik nagy finanszírozó bankja bedőlt, tehát mondjuk az sem biztos, hogy a pet projekteknek köszönhető elbocsátás, de ezzel együtt is igen, tehát az biztos, hogy tetszőleges időpillanatban egy futó szervezetben azért elég valószínűleg 20-25% lauf van, ami akár ballasztként elengedhető, hogyha úgy vesszük. Én inkább onnan nézem, hogy ezt a fölvételkor kéne nagyon-nagyon felelősen átgondolni, mert ezek emberek családdal, barátokkal, élettel, tervekkel, tehát hogy azt szerintem tisztességtelen, hogyha ez nincs tisztázva, hogy most akkor téged pet projektre vettünk föl. Nyilván ez egy nehéz kérdés, mert hogy vezetőként ösztönből az jönne, hogy hát először is motiváltnak kéne lenni az emberemnek, másodszor is, hogyha nem vagyok biztos magamban, akkor vezetőként is meg fognak kérdezni. Ez egy csomó dolog ellene szól, de mégis valahol az volt az eddig életemben a nagy tapasztalat, hogy hosszú távon nem működik az átverés. De itt hadd kérdezzek akkor vissza. Valójában az a munkavállaló, nem az ő neki lenne az fontos, az ő személyiségnek nem kéne, hogy az legyen a fontos, hogy én olyasmin dolgozok, ami ennek a cégnek hasznot hajt-e. Tehát abban az esetben, amikor én hazamegyek egy nap, és azt tudom mondani, hogy figyeljetek, vagy most ne egy napot, ne 8 órát vegyünk, de mondjuk az elmúlt egy hónapban, hogyha azt nem tudom megválaszolni ezt a kérdést, hogy ez miért jó a cégnek, akkor tehát végül is kinek a felelőssége? Ez miért is a munkaadónak a felelőssége? Ez miért nem én munkavállalóként, miért nem vagyok annyira tudatos, hogy ez érdekeljen? Hiszen nekem ez azért volt egy kardinális kérdés, mert én pontosan olyan csapatokat akartam mindig építeni, amikor, és ezt én konkrétan ki is mondtam, hogy srácok, ez akkor fog működni, oda gyalogolok hozzád, és aznap is megkérdezem, hogy amit te most csinálsz, az miért is számít nekünk? Tehát a customerünknek miért fontos ez? És ezt én megköveteltem egyébként, hogy bárki oda gyalogolok, akkor ezt tudja már megmondani a nap végén, hogy ezt most miért is csinálta. Tehát ne dolgozzál olyanon, amit nem értettél meg a product owner-től, hogy ez a customernek miért fontos. De akkor bocsáss meg, hogy visszakérdezek, de 3 perccel ezelőtt mondtad, hogy sokszor volt a saját cégetekben is az a válasz, hogy hát mert ez az XY vezető pet projektje. Akkor ez egy elfogadható válasz volt? Nem minden esetben tudod megmondani, hogy az adott pillanatban, hogy nyilván, hogy valami hogy fogalmazzak, hogy tehát nagyon sok esetben indirekten tudod csak levezetni azt, hogy ez miért fontos, vagy kinek lenne fontos, hogy miért, érted? Tehát, hogy amikor mondtam neked, akkor most visszamegyek a még előtte való mondatomhoz, amikor azt mondtam, hogy 2 hetente előfordult, hogy irányt váltottunk. Tehát ez benne van a pakliba. 2 hetente, tehát a 2 hét múlva, amit mondtam, az lehet, hogy most már nem nincsen alátámasztva. Tehát ez benne van a pakliba. Én inkább azt onnan akarom megközelíteni a dolgot, hogy aznap, amint dolgozok, amit csinálok, annak van-e értelme. Ha úgy megyek haza, hogy ennek nincsen értelme, vagy nem tudom megmagyarázni az értelmet, akkor miért csináltam? És itt egy kicsit így értettem a felelősséget, hogy munkavállalóként szerintem az a tudatos munkavállaló, szerintem azok építenek karriert, azok fognak befutni, azok lesznek sikeresek, azok lesznek jó hogy mondjam ezt? Konkurenciának hívják. Csak azt akartam mondani, hogy szerintem Magyarországon
nincs akkora nagy forrásbőség, hogy ezek a pet projektek olyan széles körbe jellemzőek legyenek. Megosztanak a stúdióban a vélemények. Igen, én inkább... A hallgatók a kommentezőnt fogják ránk borítani hamarosan. Igen, nem csak rácsatlakoznék a példára, bár tudom, hogy sokszor nem a példa a lényeg, hanem az üzenet mögötte van, de most ez egy szerintem nagyon jó példa egy nagy szoftverbevezetése, hogy sok esetben mondjuk egy magyar cég, amikor eldönti, hogy bevezet egy nagy szoftvert, vagy egy olyan szoftvert, ami lehet vállalatirányítási rendszer, vagy bármi, az nem biztos, hogy ő pontosan tudja, hogy ez mivel jár együtt, milyen adatokat kell rögzíteni, az milyen végeredményeket fog kapni, stb. Ha csak nem ez a 8. szoftver, amit bevezetett. Így van, az első 3-nál, ugye ez olyan, mint a házépítés, nem? Tehát az elsőt az ellenséget, a másikat a barátodnak, a szoftver bevezetésnél is ezt tudnám mondani. Tudunk olyat most cégnév nélkül, hogy milliárdos költségvetés, és akkor utána a 56 ember titokba vitte be az adatokat, tehát hogy valójában nem működött. Tehát nem csak az a kiesés, amit te mondasz, hogy igen, de ez is az, hogy arra az időszakra erre nem tértem ki, igen. Igen, de lehet az is, hogy nem is működik, mert én inkább abban, tehát Magyarországon szerintem az sokkal dominánsabb, vagy sokkal jellemzőbb, hogy elindítunk egy projektet úgy, hogy nem biztos, hogy körbejártuk, hogy ennek milyen plusz erőforrás igénye van, mármint úgy értem, hogy nem feltétlen pénzbe, de munkaidőbe, emberbe, mennyiben változtatja meg az én kapcsolatomat a vevővel, vagy a beszállítóval, vagy az én mindennapjaimat, és lehet, hogy ez olyan szintű változtatást igényel, amit mondjuk a cég nem szeretne, nem tud, vagy valamilyen okból nem vagy ha látna előre, akkor sírva akkor menekülne nem a szobából. És talán inkább ez a PET projekt jelenség mégis jelen van, tehát ezt nem cáfolni akartam, csak inkább abból adódóan, hogy ezek túl nagy az előrelépés, vagy túl nagy a lépcsőfok, amire föl akar lépni mondjuk egy KKV, és gyorsan dönt, és nem biztos, hogy körbejárja úgy, hogy szembesül vele, hogy lehet, hogy egy kisebb lépcsőfok ez sokkal jobb lenne, és akkor majd kiderül, hogy lehet, hogy nincs olyan digitális írástudás a cégnél, hogy mondjuk azt a szoftvert be tudja vezetni, de az nem baj, mert azt a céget nem kell lecserélni, akkor lehet, hogy neki egy másik, hogy Andris új kollega. Hát igen, meg talán inkább vagy ez egy eszköz, tehát lehet, hogy ahhoz a célhoz, ami a cégnek reális, egy másik eszközre van szüksége, vagy egy másik megoldás. Igen, de az, hogy mi kell hozzá, meg hogy egyáltalán, hogy mekkora falat egy projekt, ez óriási dolog. Nekem erről mindig eszembe jut gyerekkorom egyik kedvenc vicce, hogy ugye milyen a full extrás japán terepjáró, hogy műszerfalba kicsi komputer vezérli az autót, csomagtartóba kicsi japán mérnök szereli a komputert. Mert végig így kész, tehát, meg hogy egyáltalán, és ha szeretnéd, hogy átprogramozzák, akkor gyorsan megoldódik. Szóval, hogy ilyet azért látunk szoftverbevezetéseknél is, hogy akár egészen nagy nevű szoftvereknél is azért nem úgy működik, mint ahogy az a prezentációban elhangzott. Viszont nem tudom, hogy kibe maradt még valami. Még egy gondolat, ha megengeditek, de gyors leszek. Tehát, hogy az egyik, hogy a kiégés és a munkai fluktuációnak az egyik nagy jelenségéről beszéltünk most. Tehát hogyan égetünk ki egy hét alatt egy projektvezetőt, vagy 2 hónap alatt egy projektvezetőt, az elmondottakkal ki tudjuk égetni. A másik pedig, hogy szerintem azért van vezetői felelősség is. Tehát, hogyha jó vezető vagyok, akkor én figyelek az embereimre, és ezt a nem tudom hányadik részben is már, vagy hányadik rész óta folyamatosan mondogatom, és akkor adom mindenkinek tanácsnak, a hallgatóknak, hogy kérdezzék már meg egy nap a kollégáiktól, hogy tudják, hogy mit csinálnak egy nap, vagy aznap. Tehát, hogy érthető számukra a kiadott feladat, tudja, hogy miért van ott. Ezzel csatlakoztam arra a gondolatra. Igen. De van egy folytatása is, hogy minden eszköze megvan ahhoz, hogy ezt el tudja végezni. A harmadik meg, hogy van-e konfliktusa aznap, vagy azon a héten valakivel. Mert hogy a vezetői feladatok közé az is beletartozhat, hogyha nem érti, nem tudja, nem akarja, nem szereti, akkor azt feloldjam. Mert hogy végül is az a cél, hogy rövidebb idő alatt egy hatékony csapatot építsek föl, ahol egyébként úgy hívják ezt a szót, ezt nagyon kedvelem, bár nagyon sok KKV vezető nem ismeri, a delegálás. Ez az egy gondolat maradt bennem, ezt szerettem volna veletek megosztani. Ez egy nagyon fontos egyébként, mert én is egyébként vezetőket, az én vezetőimet nagyon sok esetben ott láttam elbukni egyébként a delegálásnál. Tehát az, amikor túl sok mindent válasz fel, nem bírod leadni, és akkor ilyeneket mondasz, hogy de azért, mert nem ért hozzá, vagy azért, mert nem tudom rábízni, vagy azért, mert hogyha nekem ugyanannyi időbe kerül megcsinálnom, mint ledelegálnom.
És ugye számos esetben hát rengeteg ilyen KKV-s példát látunk, vezetői példát látunk, ülünk két vezetővel, és akkor jó, de ezt kinek adjuk oda? Nem tudjuk kinek kiadni, de ti ezt nem tudjátok. Tehát mi ülünk ott, és mondjuk, hogy de ezt így nem tudjátok megoldani, ezt így butaság bevállalni, ez így nem fog működni. Nem tudjuk másnak kiadni. És próbáljuk mondani, de ezt mindig úgy szoktuk csinálni, hogy ezt a részt valakinek kiadjuk, vagy azt a részt valakinek. Ide bevonjuk ezt az embert, ezt a típust, és megdöbbentő, de talán ez lehetne a harmadik dolog, amit így súlyos buktatónak látunk egyébként, a delegás hiánya, vagy legalábbis a felismerésének a hiánya is egyébként. Lehet az, hogy itt elváljuk a beszélgetés vonalát, mert szerintem a hallgatóknak ennyi még befogadható, ami meg kimaradt, azt majd lehet, hogy egy másik alkalommal később lesz lehetőségünk pótolni. Andis és Zsolt, nagyon köszönjük, hogy bevállaltátok a mai beszélgetést. Köszönjük a meghívást. Mi köszönjük, hogy itt lehettünk. Köszi, hogy itt voltatok.